Vas Albert, a láthatatlan lobogó. Konok hűséggel hordozom az úttalan bozótokon. Seb a vállam és seb a markom, de fogom, viszem és megtartom. S fogcsikorgatva hirdetem, nem ért véget a küzdelem. Mert valami még megmaradt, görcs zsibbasztja a markomat. De markomban még itt a szó, a láthatatlan lobogó. Erekjém, kincsem, fegyverem, magosra tartom, s lengetem, és védem foggal és körömmel, vaddűvel és őrült örömmel, és mentem mindeneken által, intépő, végső akarással. Dúlt otthonom, rég összedőlt, kifordult alólam a föld. Társaimat ár elsodorta, mögöttem ég a poklok pokla, előttem vadsziklák merednek, de nekivágok a meredeknek. Mert élek még, ha vérben is, ha törten is, ha görcsben is, még ha utolsó is vagyok itt az özönvíz meghagyott, de harcom, végig harcolom, s a lobogót megmarkolom. Megmarkolom, és nem hagyom, ha le is szakad a két karom, ha két lábam térdig kopik, de feljutok a csúcsokig, s utolsó jussomat, a szót, ezt a szent, tépett lobogót kitűzöm fent az ormokon, s a csillagoknak meglobogtatom.